forogtam. Tehát már itt a Miki kapcsán is. Forog? Hasznos? Na hát akkor szeretettel köszöntök mindenkit itt a Budapest Fővárosi Rádióamatőr Klub tagjait, és hát, ahogy az előbb említettem, is úgy jöttem ide, hogy hazajöttem, mert én is innen indultam el, egyrészt mint rádióamatőr, másrészt úgy is, mint freebender, mert ugye igazából így nevezzük magunkat a hotelalfások, meg azok a több 10 000, 100 000 rádiós a világon, akik között ugyanúgy vannak amatőrök is, meg nem amatőrök is, akik a úgynevezett szabad sávokon, a freebandeken rádióznak, és nagyon sokan közülük DX-elnek is. Tehát van az a sztereotípia ugye a CB rádiósokról, hogy a CB rádiósok azok a csúnyán beszélő kamionosok, az esténként részegen egymást tanyázó, folyamatosan összevesző lokális beszélgetős csapatok. Valóban ilyenek is voltak, meg még némileg ezek jelen is vannak, de úgy körülbelül azt hiszem, hogy talán 46 évvel ezelőtt indult el Olaszországban egy kezdeményezés, ez az Alfa Tango csapata volt, akik először elkezdték alulról szerveződve, de szervezett keretek közé tenni a 11 méteres sávban folytatott DX tevékenységet. Ezért is mondunk 11 méteres sávot, mert igazából már nem a CB rádióról beszélünk, nem a Citizens Bandről, a polgári sávról. Dióhéjban egy kicsit a 27 MHz-ről pár dolgot, hogy annyira nem készültem most a történelmével, de sokat olvastam róla én is régebben. Ezt a sávot használta a hadsereg, használta a broadcast, használták a rádióamatőrök is, és azt hiszem aztán ilyen különböző orvosi műszerek frekvenciái is itt dolgoztak egy időben, és 1950-es években, vagy 40-es évek végén úgy tudom, akkor döntött ugye az Amerikai Egyesült Államoknak a kormánya, hogy a 27 MHz nem kell, mert nem jó, mert itt minden kikeveredik, zajos, nem kell senkinek, hadseregnek sem, pénzért se tudjuk felhasználni, broadcastnak se kell, adjuk oda a népnek. Adjuk oda a polgároknak. Így lett Citizens Band, és akkor ugye a tranzisztorok feltalálásával egyszerűsödtek ugye a rádió adóvevő készülékek, és lehetővé vált, hogy gépjárművekből bárki szinte, ha nem is gombokért, de egy kis beruházással tudott rádiós kapcsolatot létesíteni. Na most az öröm az örömben itt tulajdonképpen, hogy a 27 MHz ugye szemétsávnak van minősítve, de tulajdonképpen az a lényege, hogy azért ez ugye a VHF-UHF sávok alatt és a HF sávok fölött helyezkedik el, tehát mindegyiknek valahol a terjedési tulajdonságaival rendelkezik. Tehát nagyon izgalmas az, hogy télen, őszi fordulókor vannak remek troposzférikus terjedések, ducting jelenségek, és nyáron meg napfolt maximum idején pedig bődületes ionoszférikus terjedések. Tehát ezekben a napokban mi most, de hogyha 10 méterre rádióztok, akkor úgy is tudjátok, a Föld túlsó oldalával beszélünk, nekünk is a 11 méteren is vannak különböző aktivációk és egyebek. Na, hogy szavamat ne öltsem egymásba, kanyarodjunk vissza 46 évvel ezelőttre, amikor ugyanis Olaszországban az Alfa Tango Klub megalakult. Ők voltak az elsők, rosszul mondom, Zoli bácsi? Nem. Jó, nagyon úgy iggattad a fejed, lehet, hogy te jobban tudod, szóljál nyugodtan közben. Tehát a lényeg az, hogy a DX tevékenységet koordinálni akarók közül ők kezdték el ezt a szisztémát kialakítani, hogy a prefixben egy számot raktak. Hát mi lett ugye a number one, az egyes szám? Hát Olaszország, az lett az első. A kettes lett Amerika, állítólag azért, mert ugye Armstrong találta fel a frekvencia modulációt, aztán a hármas lett Brazília, a négyes lett Argentina, és utána úgy össze-vissza, hogy lődözték ki a számsorozatot, a Magyarország a 109-et kapta a sorban, tehát mi lettünk a 109-es divízió, és utána a mi hívójelünkben ugye a Hotel Alfa, az nem azt jelenti, hogy Hungary, ahogy mondjuk a rádióamatőr prefixben a HGH ugye Magyarországra utal, hanem ez lehetne akár bármi, tehát Sugar Delta vagy ilyesmi, ez azért lett tulajdonképpen Hotel Alfa,
mert én amikor 2004-ben már elég aktívan CB rádióztam és CB DX-eltem, és elegem lett abból, hogy sehol nincs Magyarországon DX klub, ami így a nemzetközi mezőnyben úgy történne, akkor azt mondtam, hogy legyen Hotel Alpha, mert én is már a 109 Hotel Alphát használtam, és még volt 3-4 ember szerte az országban, akikkel már így e-mailben megismerkedtem, akik már használták a 109 Hotel Alphás hívójelet, utána egy unit number van, egy általában 3 vagy 4 jegyű szám. Tehát így vagyok én a 109 Hotel Alpha 182. És akkor így el is érkeztünk 2004. december 1-ére, ugye az a rádiózás világnapja, vagy a magyar rádiózás napja? Valami ilyesmi, tehát ilyen rádiós ünnep. Nem azért, csak ilyen akkor jutott eszembe, hogy csináljak egy honlapot az Extrán, az extra.hu-n, ha még emlékeznek az idősebb rádiósok, vagy internetezők erre, és oda fölírtam azt a néhány nevet, akik már használják a 109 Hotel Alpha kezdetű hívójelet, és elkezdtek rádiózni. Tehát ez tulajdonképpen az egész világon a szép, a 11 méteres freeband rádiózásban, hogy alulról szerveződik. Tehát, hogy az emberek kitalálják, hogy akkor én most alapítok egy klubot, és abba beveszem mondjuk a dunántúliakat, vagy beveszem az elzásziakat, vagy ez lesz most egy katalán klub. És akkor így, vagy nemzetközi klubot akarok alapítani, és akkor everybody welcome, és jöjjenek ide a rádiósok, akik, mit tudom én, szeretnek hegyről rádiózni, és sotásokat tömörítek, vagy akik potázni szeretnek, vagy bármi ilyesmi. Tehát sok ilyen érdekesség jött elő az elmúlt 40-50 évben. Igazából nincs a freebandnek egy olyan ernyőszervezete, ami mondjuk az IARU vagy ezek a nagy nemzetközi szervezetek az amatőröknél. Voltak olyan összefogási kísérletek, több nagy klub összefogott az elmúlt időszakban, akik szerettek volna valamiféle összefogást. Most az elmúlt éveknek a legnagyobb sikere az az 11 Worldwide DX Contest, ami ugye egy nemzetközi verseny, ami direkt így klub függetlenül van megszervezve, és most már elértük azt, hogy ezen olyan 6-700-800 induló van, tehát egy elég szép létszámmal futó, nem tudom, hogy egy nagyobb rádióamatőr versenyen hány induló szokott lenni. Több ezer általában, tehát azért úgy, hogy viszonylag jól alakul a történet. De hát 2004. december 1-én ugye megalapítottam a Hotel Alpha rádióklubot, és akkor még annyi gondolat volt bennem, hogy találjak egy pár tucat ilyen hülyét, mint én, aki ezzel foglalkozik, meg ezt szereti csinálni, hogy ott a szemétsávban az iOS 27 MHz-en próbál jeleket vadászni minél messzebbről, és angolul is tud, és akkor a nemzetközi összeköttetésekben ott valamit próbálottan kapirgászni. Akkor még nagyon élt a sáv. Úgyis, mint lokális szinten, tehát nagyon sokan rádióztak, itt Magyarországról is ilyen helyi CB-sek, tőlük is lehetett sokat tanulni. Nagyon izgalmas, érdekes emberekkel lehetett megismerkedni, és tényleg jófajta közösségek alakultak ki. Például a 29-es FM csatornán volt egy remek társaság, akik olyan találkozókat szerveztek a Margitán, a Bódishegyen, hogy 2 hétig tartott a buli, és sátrak voltak fönt, meg kávéfőző, meg hűtőgép, meg minden, és 2 hétig lehetett menni a találkozóra, talán Miklós, te még jártál is ott. Sajnos aztán ezek a közösségek így szétestek, és így a kamionosok is elköltöztek a 40-esről, a kisöregek javarészt meghaltak, és akkor ugye az elmúlt időszakban már én kaptam olyat egy dunántúli nem Hotel Alphás CB rádióstól, hogy Silvius, ha te nem lettél volna meg a Hotel Alphát, ha nem csinálod meg, akkor lényegileg a 27 MHz Magyarországon már halott lenne. Én ezt nem állítom, hogy ez igaz, mert azért vannak kisebb sejtek, meg vannak ilyen közösségek, de jól esett persze ez a dolog, mert az az elképzelésem, hogy pár tucat ilyen őrültet találjak, mint én, az nem jött össze annó, rengeteg embert találtam. És aztán mi lett a Hotel Alpha? Tulajdonképpen, ha a szabályzatát elolvassátok, akkor az kiderül a Hotel Alpháról, hogy ez inkább egy rádióamatőr beállítottsággal rendelkező közösség, akik a 11 méteren rádióznak. Nem pedig egy CB rádiós csapat, egy freebander, akinek az a lényege, hogy este kimondhassa F betűs, K betűs, B betűs szavakat részegen,
Ez nem egy olyan csapat, akik politizálnak, és mindent szabad, és megyünk a rádióamatőr sávra is trollkodni, és nyomkodjuk szét a rádióamatőröknek az átjátszóit. Tehát ezek nem azok a CB rádiósok, a hotel alfások, akiktől sokszor a mai napig félnek még a rádióamatőr közösségek, és azt mondják, hogy úristen, hát CB rádiós, hát ez ördögtől való, és hogy ne legyél te is már ilyen CB rádiós. Tehát a Hotel Alfa valahol egyfajta minőséget próbál képviselni. Hát ez van, amikor összejön, van, amikor kevésbé. Most az utóbbi években nagyon büszkén elmondhatom, hogy ez egy intelligensebb közösség jön össze, de attól függetlenül ugyanúgy megmaradtunk szabadnak, mert minket tulajdonképpen nem köt semmiféle szabályzat, nincs fölöttünk rádióamatőr szövetség, nincs fölöttünk elnök, meg akármi nemzetközi szervezetek. A tevékenységünk az lényegileg, ezt kimerem nyugodtan mondani, 20 év alatt még egyszer se vittek el, illegális. Tehát azokon a sávokon, azokon az üzemmódokban, ahogy dolgozunk, az illegális, de ezt hagyják a francba, mert igazából senki nem akarja ezt a sávot használni, így mi kiélhetjük ott a szenvedélyünket a DX iránt. És hogy miért jó ez nektek, akár rádióamatőröknek? Azért jó, mert nagyon sok rádióamatőr, aki szeretne levizsgázni, így gyakorolja be magát. Így gyakorolja be magát angolul, így gyakorolja be magát a terjedés tekintetében, így gyakorolja be magát, hogy milyen egy rádióamatőr közösséghez tartozni, vagy egy DXR közösséghez tartozni, és aztán elmegy levizsgázni, és többet a büdös életben soha nem látjuk. Sajnos ez a tendencia. Tehát a Hotel Alfának ugye most van jelenleg 1600 regisztrált tagja, ebből szerintem 600 az már rég rádióamatőr. És ha visszatér néha egy-egy kusóra, akkor mindig örömünnepet ülünk és megtapsoljuk, de most az elmúlt években megindult egy nagyon érdekes tendencia, hogy sok amatőr is a plusz egy sávért, vagy talán a közösségért látják azt, hogy jó bulikat csinálunk, meg egy jó pofa társaság a Hotel Alfások közössége, így beregisztrál, aztán vagy aktív rádiós lesz belőle, vagy nem. Olyan is volt már, hogy aktív lett, aztán mégis meggondolta magát, és elment, de olyan is van, aki 1000 évet csinálja mind a kettőt, és imádja, tehát ezt is a maga szabadságáért, meg különlegességért, meg érdekes mi voltáért, meg a rádióamatőr dolgokat is ugyanúgy, tehát abszolút mértékben szereti. A Hotel Alfa történetére visszakanyarodva, tehát így engem is meglepett még ott a 2000-es évek közepén, hogy rengeteg ember talált ránk, nagyon sokan jelentkeztek. Egyébként az Index.hu-nak a CB Rádió kérdőjel fórumában alapult tulajdonképpen a klub. Annyit még előzményként elfelejtettem mondani, hogy tulajdonképpen ezért voltak már Magyarországon CB Rádió klubok a Hotel Alfa előtt is. Többek között ilyen volt a Trans-Kanada Rádió Klub, amelyet egy Kanadából azt hiszem hazatelepült emigráns ember alapított, akik ugye nagyon szerették azt, amikor hazaterjedtek és hazaszóltak az óhazába, és kontroll nélkül tudtak beszélgetni a magyarokkal, hogy mi van veletek odahaza. Hát volt egy ilyen feelinges történet, és a TCR, a Trans-Kanada Rádió Klub osztott sorszámokat. De ők még nem használták az Aldoék-féle prefix sorozatot, amit az Alfa Tango talált ki, és aztán utána terjedt el a világon számos 11 méteres rádióamatőr vagy rádióklubnál. Ez a rendszer, amiben ugye Magyarország a 109, stb. És az volt a lényeg, hogy ez a bácsi, aki alapította ezt a klubot, sajnos 2000-ben agyvérzést kapott. Lehet talán pont a CEPT normásítás miatt, amikor megtiltották az SSB-s forgalmazást Magyarországon, és csak 4 watt, meg az egész EU-ban, és csak 4 watt FM-mel lehetett CB rádiózni, úgyhogy kiirtották lényegileg, akkor nagyon sokan eldobták a készülékeiket. Tehát onnantól kezdve hiába volt neked Grantot, Stalkered, mindenféle csoda masinád, Ranger, RCI, akármi, az úgy mehetett a kukába, nem volt szabad, nem lehetett legálisan használni, és ugye az emberekben akkor még benne volt ez a kádári rezsim által belénk fertőző, feleljünk meg a törvényeknek, és semmiképpen ne legyél kalóz, meg lázadó, meg semmi ilyesmi, és hát az emberek így akkor elcsomagolták a Grantot, berakták a szekrénybe, és rosszabb esetben soha elő se vették. Jobb esetben meg elővették.
Úgyhogy aztán így hál' Istennek azért a néhány megmaradt renegáttal, akik mertek 11 méteren SSB-ben is rádiózni, azért egy olyan 100, 200, 300 főre felduzzadt a Hotel Alfának a létszáma. 2008-ban csatlakozott hozzánk egy nagyon lelkes rádiós, azóta már őt a Hotel Alfa 3 Juliet Oscar néven ismerhetitek, mert inkább már csak amatőrködik, szintén a Joe barátom Pécsről. Informatikus csávó, aki lelkesen csinálta egy olyan honlapot a Hotel Alfának, amit a mai napig használunk. Többek között klasztert fejlesztettünk, online logrendszert fejlesztettünk, amihez aztán hozzá lehetett csatolni a bajnokságoknak a kiszámításait, és hoztunk egy olyan rendszert saját magunknak, ami talán úgy irigylésre méltó, vagy egy átlagos CB-s közösséget ilyet nem nagyon látott. Hát amatőr körökben persze ugye vannak különböző klaszterek, meg egyéb történetek, itt is van most már nemzetközi klaszter, most már vannak nodjaink is, többek között már a külföldi klasztereken, hogy be lehet oda csatlakozni. Most is egy nagy honlapfejlesztés előtt állunk, hogy a adatbázisainkat szeretnénk teletolni fun fact-tel, aki érti, amit mondok, hogy amikor belép az ember és meglátja ott a saját oldalát, és készül egy olyan statisztika, hogy szervusz, kedves 109 Hotel Alfa akárki, örülünk, hogy itt vagy, legutóbb ekkor léptél be, ebben az évben a legtöbb kusót a 109 Hotel Alfa 709-es Csabival csináltad, legtöbb országgal, amit beszéltél, legtöbbet Franciaországgal beszéltél 14 alkalommal, stb. És hogy a bajnokságban jelenleg ebben a 7. helyen állsz, a másikban a 18. vagy. Tehát, hogy ilyen jópofaságokkal próbáljuk folyamatosan az emberek kedvét a rádiózás iránt egyrészt megtartani, másrészt pedig új szereplőket bevonzani, és ezt szerintem ti is nagyon jól tudjátok, hogy kutya nehéz. Mert manapság az embereket nem érdekli a rádiózás. Én elmondhatom magamról, hogy talán már a YouTube előtt készítettem rádiós videókat, valamikor a 2000-es évek közepén. Ahogy elkezdtem rádiózni, tulajdonképpen mindig megörökítettem az összeköttetéseimet, vagy a szebb DX-eket, és ahogy a YouTube jött, elkezdtem tolni fölfele ezeket, úgyhogy a 109 Hotel Alfa, tehát HA182 csatorna a YouTube-on, hogyha azt nagyon megtúrja az ember, akkor ott tényleg ilyen 2000-es évek elejei videókat is lehet találni, ahol még valahogy kinézek, és nem ilyen koboltszerű figura vagyok. De nagyon-nagyon meglepett az, és nagyon jól esik az, hogy összealkodok új bejelentkezőkkel a rádión, és mit tudom én, hentes, vagy orvos, vagy nem is műszaki érdeklődésű. Apád kamionos volt? Nem. Akkor taxis volt a nagyapád? Nem. Hát mondom, akkor honnan jött az, hogy te CB rádiózni akarsz? Villanyszerelő vagy? Nem. Hát mi vagy? Hát ilyen rácsokkal foglalkozom, meg akármi, és de miért akarsz itt rádiózni? Hát mert láttam a videódat. És láttam azt, hogy a hülye fejeddel ott rohangászol, és mennyire örülsz annak, hogy megcsináltam egy drótantennáról Malavit. És hogy ez milyen jó pofa, hogy mennyire tudtam lelkesíteni őket ezzel, hogy 11 méter, és nem kell vizsga sem, és egyebek. Úgyhogy, de mondom, annak ellenére, hogy nagyon sok tagot elveszítünk azzal, hogy egyfajta előszobaként vagyunk ott a rádióamatőrizmus felé, a Hotel Alfának mindig is küldetése volt az, hogy rádióamatőr tagokat adjon. Tehát, hogy akik nagyon komolyan veszik magukat, akik élvezik a DX-et, most miért mondjuk nekik azt, hogy ne legyél rádióamatőr, mert azok olyan izék. Tehát mi szeretjük azt, hogyha kiteljesednek az ott megszerzett tapasztalatot esetleg visszahozzák, visszaforgatják a Hotel Alfába, és akkor ők is részeseivé válnak, meg az ő tudásuk is részeseivé válik a közösségnek, és akkor együtt tudjuk azokat tovább hasznosítani, szaporítani, boldogítani egymást, és hát azért megvannak ezek az esti nagy közös beszélgetések, megvannak, kialakult a nemzetközi bajnokságból 2 dolog. Igazából úgy hívom, hogy az ionoszférikus bajnokság, amikor ugye a külföldi összeköttetéseket pontozzuk. Nagyon egyszerű a képlete, ahány DXCZ-t elérsz egy adott évben, minden évben újraindul a dolog,
és ahány kusot csinálsz, a 2 szorzatából jön ki egy szép nagy szám. Volt már olyan, aki 400 000 pontot ért el az év végére, tehát azért gyártotta rendesen a kusokat. Ez a Harcó B DX bajnokság, ami most már 2010 óta megy, és már hát nagyon sok bajnoka van. Aztán van a másik, a Harcó B H bajnokság, ami tulajdonképpen egy troposzférikus bajnokság, aminek az a lényege, hogy ugye a földfelszíni hullámok segítségével tudjunk elérni állomásokat. Ez sokszor elég nehéz elkülöníteni, mert backscatter jelenségek is vannak, meg hasonló érdekes terjedési körülmények, de azért sikerül, és ennek is most már elég komoly hagyománya van, nagyon sok izgalmas bajnok. Ja, még a DX bajnokságban volt például egy olyan rádiósunk, a Sanyi bácsi még él, Kókáról, a Hotel Alpha 853-as, aki nem tud angolul. És elbeszéltük a Sanyi bácsit, meg esténként tanítottuk, hogy figyelj, mondd azt, hogy CQ 11 meter van, CQ 11, írd le 11. És akkor this is, és akkor leírt, hogy DISZ, stb. This is 109 Hotel Alpha 853. És leírt, és ott, még a mai napig ott van, jártam Kókán Sanyi bácsánál, ott van kint a táblázat, hogy kell kiejteni fonetikusan, stb. Nem tud angolul az ember. De megvannak a menekülő mondatai, egyebek, és mindig mondom ilyen fiatal srácok, hogy nem merek angolul rádiózni, mert hogy inkább morzézni megtanulok, inkább FT8-azok, inkább SSTV-zek, mert hogy az annyira ciki, hogy most akkor mit kérdezett, és akkor nem tudom, sorry, I do not understand you, my English is very pure. És akkor ennyit kell tudni, és akkor onnantól kezdve működik a történet. És a Sanyi bácsi elkezdte, és azt hiszem 3-szor lett a Hotel Alpha DX bajnok, hát persze nyugdíjas ráér, sokat rádiózott, de azért megdolgozott érte, tehát egy szenzációs figura, egy nagyon izgalmas karakter a Sanyi bácsi, és Isten éltesse őt sokáig. Szeretem hallgatni a hanglis kusóit, mert tényleg élményszerűek, és büszkék vagyunk rá, hogy ő meg tudta ezt tenni. Tehát rengetegszer segítjük egymást, van egy ilyen, hogy antenna kommandó, hogyha bárkinél valami gond van az antennával, lefújta a szél, eltörte, akkor megyünk, összefogunk, segítünk. Én általában csak kamerázni szoktam menni, mert én béna vagyok, nem tudok felmászni, meg tériszonyos is vagyok, de azért összehozzuk a csapatot, és akkor ne legyen már az, hogy kimaradsz az esti beszélgetésekből, vagy nem tudsz részt venni a bajnokságban. És hát van egy 2017-ben indult sorozatunk, ami tulajdonképpen a kényszer taszított minket oda, a 27 meg a kezd egyre jobban bezajosodni. Ugye mindenütt már wifi, LED szalag, LED lámpa, egyéb anyámtyúkja, ezt gondolom a rádióamatőr sávokban is érzékelitek. Egyszerűen rövid hullámon egyre nehezebb már otthoni városi QTA-kból rádiózni, és akkor úgy gondoltunk egyet, hogy zavarjuk ki a népet a hegytetőre, és hát nem is úgy, mint ahogy a Sota mozgalom csinálta annó, de valahogy egy kicsit úgy hasonlóan kijelöltünk 10 darab hétvégi időpontot, egy 4 órás időintervallumot, ez lett a Nagy per P sorozat, ez egy versenysorozat, és itt azok is labdába tudnak rúgni, akik nem olyan nyugdíjasok, mint a Sanyi bácsi, hogy mindig tudnak, amikor jó terjedés van otthonról rádiózni, hanem az a lényege a Nagy per P-nek, hogy 10 meghatározott időpont egyenlő esélyeket ad mindenkinek. Hát persze abban van egy kis probléma, hogy akkor kimenjen a kékes tetőre, kimenjen a galyatetőre, kimenjen a jobb helyekre, ami általában autóval elérhető helyek, bár vannak, hál' Istennek, hiker, tehát ilyen hegymászó tagjaink is. Most éppen a prédikálószékről lesz szombaton egy bivakolós csapat, akik már előző nap kiköltöznek oda, és onnan fognak rádiózni. A Ricsi barátunkék, a Hotel Alpha 294-es, de alapvetően ez egy elég lightos műfaj ilyen tekintetben, tehát autóval szoktunk fölmenni, visszük fel az árbócot, felszerelést kirakjuk, és akkor onnan terjedünk minden irányba. És hát nagyon büszke vagyok arra, hogy 30-40 kitelepülő is szokott ilyenkor részt venni. Például mi létrehoztunk egy olyan kategóriát, hogy Sierra Mike. Tudjátok-e, mi az a Sierra Mike? Tehát, na mit jelent a Sierra Mike? 109 Hotel Alpha 182 per SM, ha ezt ilyen hívójelet adok le neked, ez nincs a rádióamatőröknél egyébként. Static Mobile.
Static mobile, statikus mobil, tehát egy olyan mobil állomás, amivel, ha megtámad egy taliga veszett gibbon, akkor el tudsz gyorsan menekülni. Annélkül, hogy ott hagynád az antennádat, meg elszakítanád a coax kábelt, meg rád borulna az oszlop a Magirus, amit kitelepítettél. Tehát a Sierra Mike-ot azt mi hoztuk létre. Van nálunk például per W suffix is, az azt jelenti, hogy valakinek a vikendháza vagy versenyállomás. Tehát, hogyha én fölmennék a Gerecsére, a Miki végre meghívna és onnan rádióznék, akkor én a 109 Hotel Alpha 182 per W-t használnám, mert onnantól kezdve nekem nem jár a 3-szoros szorzó a kitelepülésért. A Harczó BH bajnokságban ugyanis lokátor alapú számítás van, tehát mindenki cserél lokátort minden egyes kusónál, meg már a rendszer sokszor prediktíven beírja. Tessék? Ugyanazt a 6 karakteres? 6 karakteres, ugyan a Maidenhead koordinátorrendszer szerinti 6 karakteres rövidebb változatot használjuk, tehát az 5x5-ös kockán, és akkor van egy algoritmus, ami kiszámolja azonnal, amikor beírod a logot, hogy akkor ez 65 km-re volt, vagy 85-re, és hogyha per P-ből csináltad, felszorozza 3-mal, ha per SM-ből csináltad, felszorozza 2-vel a pontszámot, és aztán így alakul ki az évvégi eredmény a Harczó BH bajnokságban. Ez is egy izgalmas játék. Sok balhé, meg összeveszés, meg óvás, meg mindenféle szörnyű tragédia volt már itt az elmúlt időszakban a hülye versenyek miatt. Én igazából a versengést a Hotel Alphában egy dolog miatt találtam ki, hogy írjanak az emberek logot. Mert az emberek utálnak adminisztrálni. Most nem tudom, tisztelt amatőrtársak, tegyétek a kezetekre a szíveteket, nem kell szint vallani, de hányan írtok otthon becsülettel logot, akár online, föltette mindenki a kezét, majdnem mindenki. Tehát, hogy hányan vezetik a logjukat, vagy adják közre a logjukat, hogy esetleg nyilvános felületen közreadjátok-e, klaszterbe írtok-e rendszeresen kusókat. Nálunk ugye a CB sávon próbáljuk egymást összehozni, kevesen vagyunk már. És az a lényege, hogy azért is írjuk oda, hogy itt vagyunk a 37-esen, és ez már egy információ, mindenki nézi a klasztert, aki komolyan rádiózik a Hotel Alphában. Van most már egy applikációnk is, ez a Harc a Play Store-ból letölthető, a Hotel Alpha aktív applikáció, ez így mutatom, nagyjából így néz ki, ilyen kis színes szagos, tehát itt lehet látni, hogy legutóbb egy Ceuta és Milia szigetet logolt be a 109 Hotel Alpha 2247-es állomás, előtte spanyol terjedés volt, ezek a kékek azok, itt egy helyi, egy magyar terjedés volt, és akkor ezen például be lehet jelenteni a kitelepülésnek a helyét is, és visszakanyarodva, hogy kié legyen a kékestető, aki előbb leüti. Tehát egy héttel előtte lehet regisztrálni, és van olyan, aki éjfélkor már ott ül, és nyomja, hogy most a 168 órás időkorlát megindult, és akkor gyorsan befoglalom a kékestetőt, hogy akkor én rádiózhassak onnan. Tehát az applikációnak Harc aktív. Sajnos csak Androidon működik, tehát akinek iOS-e van, azoktól még elnézést kérünk. Mert mit? Ez a kis zöld Nem, egy fehér mezőben a Hotel Alpha logó szerepel rajta. Az a neve, bocsánat, lehet, hogy rosszul mondtam a nevét. Harc aktíve. Harc aktív. Harc aktív a applikáció neve, ezt egy Bence nevű taktársunk fejlesztette, és egyébként ez a csodálatos még ebben a közösségben, és ez a nehézség is ebben a közösségben, hogy nincs tagdíj. Tehát totál ingyen van minden. A hívójel regisztráció, hát a honlapot azt én fizetem, meg a domént, meg stb. Ha meg valami közös projekt van, azt meg összedobjuk. Tehát ha találkozóra kell krumplit venni, meg húst, meg akármit, azt így összedobjuk mindig. És például ezek a fejlesztések is úgy történnek, hogy jön egy őrült, aki beleszeretett a rádiózásba, és azt mondja, hogy hú, hát akkor engem ez érdekel, és akkor csinálok nektek egy applikációt, mi legyen benne Silvius. És akkor úgy összedugjuk a buksinkat néhány ilyen őrült fazonnal, és akkor csinálunk egy applikációt, és megoldjuk, csinálunk klasztert, fejlesztjük a honlapot, fejlesztjük a szolgáltatásokat. Úgyhogy nagyon, nagyon szép időket és nagyon rossz időket is megéltünk természetesen mi is. A pandémia az egy óriási fellendülést hozott, tehát én hálás vagyok idézőjelben hálás vagyok a koronavírusnak, mert sok barátom meghalt, de meg nem volt jó a gyerekeknek se ez a bezártság,
Viszont amikor az emberek bezárva voltak és nem tudtak mit csinálni, sokan elővették a rádiókat, ezt gondolom az amatőr sávokon is érzékeltétek, hogy hirtelen úgy jönnek vissza az átjátszókról is az ellenállomások, meg van válasz a hívócsatornákon, és lehet rádiózni újra. Sajnos ez megint egy kicsit lecsengett, de most meg itt van a napfolt maximum, és hát ami még így a Hotel Alfában a fantasztikus, hogy egyre többen ismerjük föl az internetnek, ami tulajdonképpen megörte a CB rádiózást, a mobiltelefonia meg az internet, mert ezért nem CB rádióznak már az emberek. De most kihasználjuk azokat a gyilkosokat, akik minket megöltek, annak érdekében, hogy mi még fennmaradhassunk, és ezekkel az informatikai eszközökkel szövetkezve próbáljunk, ugye vlogokat indítunk, elérni embereket a világban. Nagyon jó lenne, hogyha nekünk is lenne egy ilyen klubhelyiségünk, ahol tudnánk találkozni, ahol be tudnánk mutatni az embereknek, mert nagyon-nagyon hiányzik tényleg az a fajta segítség, amit én is annól megkaptam a Miklóséktól, amikor még a 90-es években, úristen, ki sem merem mondani, én járogattam a Mikihez, és ott találkoztunk, és mutatott eszközöket, meg beszélt arról, hogy ez milyen jó, és tényleg elültette a magot, ami aztán ilyen szép terebélyes szárba szökkent, de a lényeg az, hogy én magam sem lettem volna soha rádióamatőr, hogyha nem ösztökél a Miklós állandóan rúdosta a hátsómat, hogy akkor menjek el vizsgázni, és második nekifutásra én is megszereztem a licenszemet még 2009-ben, de egyszerűen nincs időm az amatőr sávon rádiózni, eszközeim vannak, antennáim vannak, mert annyira leköt a 11 méteren azt, hogy ezt a közösséget szervezzem. Tehát úgy látszik nekem ez a sorsom, de nagyon ezer szállal kötődöm, mondom, a rádióamatőr világhoz, azáltal, hogy tulajdonképpen nagyon sok értelmesebb rádióst, aki hajlandó levizsgázni, azokat küldjük. Én nagyon szeretném, ez ilyen, a végén egy ilyen üzenet lenne tőlem, hogyha észrevennék a rádióamatőröknél is azt, hogy ahhoz, hogy egy ember biztonságosan tudjon autót vezetni, ahhoz nem szükséges tudnia, hogy abban a motorban mi van, és hogy hány volt a feszültség az elektromos rendszernek ezen a pontján, és hogy milyen ellenállás hol helyezkedik el. Tehát egy járművezetői engedélyt is meg lehet úgy adni, hogy igazából csak annyit kell tudni, hogy esetleg hol tölts bele a vizet, meg mit ellenőriz indulás előtt. Én szeretném azt, hogyha a rádióamatőr világban is egyszerűsített vizsga lenne. Tehát nagyon fontos ismeretek vannak persze, meg nagyon fontos az, hogy az amatőrök, mint konstruktőrök segítik a rádiózás fejlesztését, de legyen egy nagyon kemény konstruktőrvizsga, és legyen egy forgalmazási vizsga, amiben tulajdonképpen bárki, aki szeretne csak rádiózni, az hadd rádiózzon, tehát hogy engedjék oda a készülékhez, kapjon engedélyt, kapjon hívójelet, mert el fog fogyni ez a maroknyi ember, tehát akik most itt vagytok, és tényleg egy csodálatos hobbit űzünk a DX-et, és nagyon, nagyon szeretném azt, hogyha pár évtized múlva, amikor nyugdíjba megyek, vagy megyünk, vagy lehet néhányatoknak kevesebb idő, akkor lenne még olyan ellenállomás, aki válaszol a hívásra, és lenne még olyan is, aki magyarul válaszol a hívásra, mert iszonyatos mértékben én magam ez alatt a 2 évtized rádiózás alatt érzem azt, hogy régen beszóltál bármilyen frekvencián, és szinte azonnal jött válasz, most már azért küzdeni kell érte, meg beírni, hogy kimegyek, kitelepülök délután 15 órakor, és akkor tudtok-e jönni, tehát meg kell szervezni már, menedzselni kell szinte azt, hogy legyen élmény a rádiózásban, és nem pedig az, hogy tényleg a pályalaptól már elbódul az ember. De hál' Istennek azért úgy megvagyunk, szervezzük az életet, és akkor hoztam nektek egy ilyen premier utáni kisfilmet végül. Ez a hétvégén készült szombaton az ócsai találkozón. Februárban még sose tartottunk találkozót, de nagyon örültem annak, hogy ez így sikerült. És tényleg fantasztikus hangulata volt. Egy vlogger társam, a 109 Hotel Alfa 091-es Robinak a gondolatait is beletettem ebbe a történetbe, mert nagyon szépeket mondott, illetőleg a helyszínen készült riportokat láthatjátok most, azt hiszem olyan 11 percben, de nem fogjátok látni, mert kikapcsolta a projektor. De ha van bárkibe beleszorult kérdés, akkor nagy örömmel hallgatom, meg próbálok rá válaszolni. Még a 323? A R323? Nem, hát visszavásároltad, Miki.
Én ezt gyalog vittem haza az R323-at a hévmegállótól 1,5 kilométeren keresztül. Emlékszem. Igen? Tulajdonképpen igen, köszönöm szépen. Parancsolj!